Hol nem volt, ahol az üzemanyag ára még 10 lej alatt volt, és ahol került olyan ember, aki elviselte az anyósát, élt egyszer egy szegény házaspár, Aladár meg Mári, akik oly szegények voltak, hogy még annyi pénzük se volt, mint a román államnak. Történt egyszer, mikor Mári várandóságának kivalának telve napjai, hogy Aladár kiment az erdőbe fát vágni, és mit az Isten észrevett egy kopott köcsögöt a fában. Amint lehajolt érte, megtöpte, majd megsúrolta, lássatok csodát, óriási füstfelhő kerekedett, amiből egy furcsa szerzet termett elő. A nevem Imagine. Cserébe, hogy kiszabadítottál, van 3 kívánságot te ember, csak súrold meg a köcsög oldalát. Aladár erős megörült ennek. Otthon elújságolta Márinak, és míg nézte az asszonyt, hogy nem, kicsúszott a száján. Éj, Mári, de jó lenne, ha nagyobb kebleid volnának, legyen mit fogni a nagy szegénységbe. És azzal mit ad Isten, Mári keblei a duplájára gazdagodtak, majd összeesett tőle. Fel is fesződött ezen Mári, tűzbe jött a véres, megdörzsölte, ő is írta ennyiben a fazakat. Szenvedjen meg a gyerekem születését az apja is. Másnap be is indult Márinál a szülés, ám csodák csodájára Aladár fütyörésze végezte a dolgát, és uram teremtőm, a fiatal szomszédasszony jő lélek szakadva, hogy az ura Jóska erős rosszul van, a halál imigyen jő érte. Eridj Imagine, gyógyíts meg a Jóskát, hadd ne szenvedjen! Bár a mese arról szól, hogyan volt gyors a kívánság és lassú az ész, de nem kell ám búsulni. Született ottan aznap gyermek helyett egy olyan szép leánka, hogy még a nap is csodájára járt. Tudjátok meg tehát, hogy nem az a baj biza, ha forog az ember nyelve, hanem ha az esze nem tartja vele a lépést. Helybezzeg, ha tartotta volna, és az időkorlát nem 3 perc lett volna, az én mesém is tovább tartott volna.